Is nagy szeretettel köszöntünk titeket testvérem az Úr Jézus Krisztus nevében. Az elmúlt héten Ózdon voltunk is egy Sáta nevű településen. Mind a két gyülekezetből nagy szeretettel köszöntenek benneteket. Jó volt együtt lenni, megtapasztalni az Úr jelenlétét, és olyan jó volt látni az embereknek a lelkesedését. Sáta az egy egészen kicsi település, szerintem 8 kilométerre Óztól, és egy roma gyülekezetben voltunk, de nagyon-nagyon tetszett ez a gyülekezet. Nem, mint a többi gyülekezet nem tetszene, de nagyon tetszett az, hogy ezek a testvérek minden önerőből szorgalmasan építettek, saját imaházuk van, és ők nem kérni akartak, hanem egyszerűen adni, és keresik az Urat, és ez ritkaság a mai világban. És a bizonyságokkal kapcsolatosan az jutott eszembe, hogy tényleg jó dolog, amikor az Úr elé visszük a kéréseinket, imádkozunk, mert meghallgat bennünket. És eszembe jutott egy ének, most nem fogom elénekelni ezt, majd inkább dicsőítő énekeket, másik éneket énekelünk. Van egy ilyen régi ének, aminek az a szövege, hogy Dávid táncolt az Úr előtt, mert öröme volt, mert mely hívőnek nincs öröme olyan, mint a holt. És igazából annyira gondolkoztam ezen, hogy egy hívő embernek mennyire kell, hogy tudjon öröm lenni a szívében. És kell, hogy a sok probléma, nehézség mellett is azoknak ellenére tudjuk felemelni Istennek a nevét, vagy éppen azért, mert mindez eddig megőrzött bennünket, vigyázott ránk, és az ének, amit most fogunk énekelni, a refrény az, hogy nem félek többé már, mert benned bízom én is. Én hiszem azt, hogy ha az Úrban bízunk, akkor nem kell félnünk, mert az Úr velünk van. Kérlek, álljatok fel, és emeljük fel együtt az Úrnak a nevét. Tudom jól, bár nem látlak én, ha te itt vagy, mindig van remény, benned bízom hát, többé nem félek soha. Ha próbák jönnek, velem itt leszel, erősítesz, hogy ne essek el, benned bízom hát, többé nem félek soha. Nem félek. Éjszakában senki nem felel, a széllel szemben, mikor futnom kell, benned bízom én, többé nem félek soha. Most már értem, nincs több hátra harc, de még meggyőztél, rég eldőlt a harc, benned bízom én, többé nem félek soha. Felemeljük a te neved, Atyám, és bízunk benned, és ragaszkodunk hozzád, és köszönjük, Uram, hogy itt lehetünk ezen a mai délőttön. Felemelhetjük a te nagy neved, és hálás lehetünk, Uram, hogy nem kell félnünk, nem kell rettegnünk, hanem bízhatunk benned, mert velünk vagy. Bármilyen próba, bármilyen nehézség is van az életünkben, te itt vagy velünk, Uram, dicsőítünk téged. Köszönjük, hogy te vagy a mi gyógyítónk, te vagy az, aki örömöt adsz a mi számunkra, hogy felszabaduljunk a te kedves jelenlétedben, Uram. Halleluja, dicsőség neked, Úr Jézus. Magasztaljuk a te nagy neved, Uram. Semmi el, ha elfutnék, nem engedsz el, szerelmet nem fogy el. Tudom, míg vétkezem, de minden nap új irgalmat adsz nekem, mert szerelmet nem fogy el.
hogy el. Mindörökké ugyanaz van, szerelmet bőven árad, ha éjjel bánat, nem isztó öröm vár rám reggel. És a tenger zúdul rám, nem kell többé félnem már, hiszen te úgy szeretsz engem, szerelmet nem fogy el. És a víz is még, de te itt vagy velem, és ez éppen én, mert szerelmet nem fogy el. Hogy távol kerültem én, nem gondoltam, hogy egyszer utolérsz, de szerelmet nem fogy el. Mindörökké ugyanaz van, szerelmet bőven árad, ha ilyen bánat nem isztulj, öröm vár rám reggel. És a tenger zúdul rám, nem kell többé félnem már, hiszen te úgy szeretsz engem, szerelmet nem fogy el. Te vagy az Úr.
hajó, és hódol nekem. Teljes lényem tiéd, rendelkezz velem, mert te vagy az Úr. Te vagy az Úr, teljes szívemből imádom neved. Az elmém meghajol, és hódol neked. Teljes lényem tiéd, rendelkezz velem, mert te vagy az Úr, te vagy az Úr, te vagy az Úr, te vagy az Úr. Hősök jönnek és eltűnnek, Jézus örök példakép. Ő a királyok királya, urak hatalmas ura. Mégis úgy jött, mint egy szolga, értünk adta életét. Köszöntse minden nép a győztesek győztesét. Előtte hódol az egész világ. Köszöntse minden nép a győztesek győztesét. Előtte hódol mindenség ura a hősök, megtöri a bűn bilincsét, mennyei ragyogás ára, szűnik már a sötétség, győztes harcba vezet minket. Kardján megcsillan a fény. Köszöntse minden nép a győztesek győztesét. Előtte hódol az egész világ. Köszöntse minden nép a győztesek győztesét. Előtte hódol mindaz, ki minden nép a győztesek győztesét. Előtte hódol az egész világ. Köszöntse minden nép a győztesek győztesét. Előtte hódol mindaz, ki győztesek győztesét. Előtte hódol az egész világ. Köszöntse minden nép a győztesek győztesét. Előtte hódol mindaz, ki él. Köszönjük.
hogy Te vagy a mi győztesünk, Uram, és felemelünk Téged, magasztalunk Téged, hogy itt lehetünk most is, élhetünk. Köszönjük, hogy Te éltesz bennünket, Uram. Te vagy az, aki elveszed a betegségeinket, fájdalmainkat, egészséget és gyógyulást adsz a mi számunkra. És köszönjük, hogy a Te nevedben szabadulás van, Uram. A Te nevedben egészség van, a Te nevedben gyógyulás van. Szükségünk van rád. Téged akarunk felemelni, Uram. Téged akarunk dicsőíteni. Téged akarunk áldani, mert egyedül Te vagy méltó minden dicséretre. Egyedül Te vagy méltó minden dicséretre, Jézus. Legyen áldva a Te nagy, örökkévaló és szent neved. Téged a dicsőség, Jézus. Halleluja. Nincs más név, mely által üdvözülhetnénk. Kiben győzelmünk van, teljes szabadság, a békesség. Nincs más név, ki előtt meghajolnék, és csak hódolok neked, amíg a szívem megpihen, vajon kihez mehetnék? Nincs más név, mely által üdvözülhetnék. Kiben győzelmünk van, teljes szabadság, a békesség. Nincs más név, kielőtt meghajolnék, és csak hódolok neked, amíg a szívem megpihen, vajon kihez mehetnék? Mert Jézus neve egyedül fenséges név, keresztül az élet leárad felé, csak őt tarthat meg, örök életem legyen, vajon kihez mehetnék? Hiszen nincs más név, nincs más név, mely által üdvözülhetnék. Kiben győzelmünk van, teljes szabadság, a békesség. Nincs más név, ki előtt meghajolnék. Csak hódolok neked, amíg a szívem megpihen, vajon kihez mehetnék? Mert Jézus neve egyedül fenséges név, keresztül az élet leárad felé, csak ő tarthat meg, hogy örök életem legyen, vajon kihez mehetnék? Hiszen nincs más név, mert Jézus neve egyedül fenséges név, keresztül az élet leárad felém, csak ő tarthat meg, hogy örök életem legyen, vajon kihez mehetnék, hiszen nincs más I'm not afraid to die.
mozogjon, hadd újuljon meg most benne az első szeretet. Halleluja. Ez a szívünk vágya, Uram, hogy újuljon meg bennünk a Te első szereteted. És arra vágyunk, Uram, hogy jöjj a Te kedves jeleléted, de újra, és most tisztára bennünket, hogy szentek és tiszták legyünk. Vágyunk arra, Uram, hogy mindig tudjunk gyönyörködni benned, tudjunk odafigyelni rád, és így imádkozom ezért a kedves gyülekezetért, Uram, mindenkiért, akinek vannak most itt nehézségei, problémái, betegségei. Te adj, Uram, helyreállást, Te adj gyógyulást, Úr Jézus, Te adj válaszokat a kérdésekre, és külön imádkozom az Ágért, akit a jövő héten műteni fognak, Uram, adj csodát, hogy tökéletesen is jól sikerüljön minden, komplikációk nélkül, és őrizd őt meg, Uram, és vigyázz, Uram, a betegeinkre, gyógyítsd őket meg, és az egészségeseket meg tartsd meg jó egészségben, a Te neved dicsőségére. Add, hogy növekedjünk, erősödjünk, kiteljesedjünk a Te szereteted által, mert szükségünk van rád, Jézus, és vágyunk arra, hogy a Te igéd élő és eleven módon szóljon hozzánk. Amen. Amen. Foglaljatok helyet, testvérek. Halleluja. Jó újra itt lenni közöttetek, és most be fogom fejezni azt a sorozatot, amit 2 prédikációval ezelőtt elkezdtem, mégpedig a Máté Evangéliumnak a 13. részében lévő példázatokkal kapcsolatosan. És itt van 4 különböző példázat is, amik viszonylag rövidek, de annál tartalmasabbak, és róluk fogok egy picit beszélni. Akik esetleg hátul vannak, és nem tudtak még leülni, van itt ülőhely bőven elég. Jó, csak úgy látom, hogy vagytok néhányan ott még hátul. Vagy lehet, hogy van ott egy plusz klub, nem tudom. Itt jobb a levegő. Az az igazság, hogy kint van, az nem is nagyon hallja, hogy szólok neki, de se néznek a drágák semmi. De se baj. Majd meghallják ők is. Máté Evangéliumnak a 13. részének a 44. része, vagy 44. versétől azt mondja az Úr Jézus, hogy ismét hasonlatos a mennyeknek országa a szántóföldben elrejtett kincshez, amelyet megtalálván az ember elrejtette azt, és afelett való örömében elment és eladott mindenét, amilyen van, és megveszi azt a szántóföldet. Ismét hasonlatos a mennyeknek országa a kereskedőhöz, aki igaz gyöngyöket keres, aki találván egy drága gyönyre elment, és mindenit eladván, amilyen volt, megvette azt. Szintén hasonlatos a mennyeknek országa a tengerbe vetett gyalomhoz, azaz hálóhoz, amely mindenféle fajtát összefogott, melyet minek utána megtelt, partra vontak a halászok, és leülve a jókat edényekbe gyűjtötték, a hitványokat pedig kidobálták. Így lesz a világ végén is, eljönnek majd az angyalok, és kiválasztják a gonoszokat az igazak közül, és a tüzes kemencébe vetik őket, ott lesz sírás és fogcsikorgatás. Mondta nekik Jézus, megértettétek-e mindezeket? Ők pedig ezt mondták neki, megértettük, Uram. Ő így felelt nekik, annak okáért minden írás tudó, aki a mennyek országa felől megtanítatott, hasonlatos az olyan gazdához, aki ót és újat hoz elő az ő éléstárából. Tehát 4 rövid kis példázat. Az egyik az elrejtett kincs, a másik az igaz gyöngy, a harmadik a háló, a negyedik pedig a bölcs gazda példázata is. Elgondolkodható, amit a Biblia mond itt. Tudjátok, ezek az összes példázat, amit a magvetőről hallottunk, amit később hallottunk a mustármagról, vagy a konkó és búza példázatáról, ezek mind-mind Isten országáról szóltak. Ezek a példázatok is, amiket itt felolvastam, ezek is Isten országáról, mennyeknek országáról szólnak is. Nagyon fontos ebben a mai értékvesztett társadalomban, hogy az emberek valódi értékekre találjanak, és a valódi értéket azt képviseljük. Erős volt a kísértés, hogy ma másról prédikáljak, bizonyára hallottatok arról, hogy milyen felháborodást váltott ki az, hogy a Coca-Cola LMBT-s reklámokat osztott meg Budapesten, és akkor petíciókat gyűjtöttek, és gondolkoztam, hogy az lesz a prédikációnak a címe, hogy melegen van, vagy elegen van, így össze kombinálni a kettőt, mert felháborító az, hogy mennyire torzulnak az értékek ebben a mai világban. És fogok majd erre egy kicsit részletesebben beszélni,
Én azt látom, hogy leginkább azért vannak ezek a problémák a mai világban, mert az emberek elvesztették a megfelelő értékeket, elvesztették a megfelelő irányzékot, és olyan irányba megy az életük, amikről saját maguk sem tudják, hogy hova tartanak. Jónak tűnik. Szokták mondani, amikor kiugrik az elefánt a 20-ról, akkor majdnem minden emeletre azt mondja, hogy eddig még jó, amíg földre nem ér. De nagyon sokszor így vagyunk, hogy jónak tűnik az, amit csinálunk, de nem tudjuk, hogy mi lesz a vége. És igazából egy viccnél ez elmegy, de amikor az életünkről van szó, ezért sokkal komolyabb, hogy mi lesz a vége, mert ha vége van, akkor nem nagyon tudsz változtatni a dolgokon. Hogyha sikertelen volt egy vizsgád, akkor pótvizsgára kényszerülsz. Viszont az életünknél nincs ilyen, hogy akkor, na jó, a következő életemben majd másképp fogok viselkedni, mert esetleg reinkarnálódok és csigaként születek újjá, és majd nagyon egyenes csíkot húzok, és akkor utána megint valami jó lesz. Isten országa az nem így működik. Egy esélyünk van itt a Földön, amelyet meg tudunk ragadni, és nagyon fontos az is, hogy ebben az egy életünkben tudjuk megismerni Istennek az országát, Istennek az uralmát, és ezeket a példázatokat Jézus nem véletlenül mondta. Az első az elrejtett kincsnek a példázata. Nem tudom, hányan gondolkoztatok már ezen, hogy ha elkezdünk ásni, hát ha a kertünkben van valami ásva éppen. Pont itt ásták el Attilának a sírját, vagy mit tudom én, erre volt valamikor a Tisza elkanyarintva. Az emberek gondolkoznak ezen, jár az embereknek a fantáziája. Tegnap voltunk a Gajdacsi Atyéknak a tanyáján, elkezdtünk ásni lyukokat, és az egyik lyuk fúrása közben találtunk egy láncot. Nem volt nagy értékes, de találtunk egy láncot, amiről nem számítottunk, hogy ott van a földben. És nagyon sok minden lehet a földben, nem nyakláncot, hanem ilyen vasláncot. De vannak ilyen dolgok, emlékszem, még otthon laktam a szüleimnél gyermekkoromban, amikor tőlünk nem messze egy Karos nevű településen egy bácsika szántott a szántóföldön évtizedek óta ugyanezt csinálta, és egyszer csak aranycuccok fordultak ki a szántás közben, megnézték, és egy ősi magyar sírhely volt. A mai napig meg tudjátok nézni, ott van egy gyönyörű ilyen emlékmű megcsinálva, és nagyon sok aranykincset, mert nagyon komoly temetkezési helyet fedeztek fel, észre se vették éveken keresztül. Vetették a kukoricát, búzát, mindenfélét azokra az értékes kincsekre, nem tudták azt, hogy ez érték. Egy kicsit nehéz helyzetben vagyunk Magyarországon, mert hogyha itt meg is találnál az értékes kincset, és meg is vennéd a földet, akkor is, amit a föld rejt, az mind a magyar államnak a tulajdona, tehát hogy nem gazdagodnál meg tőle. De maga a példázat, ez régen így volt, hogyha valaki talált a saját földjében valamit, sőt Amerikában is így van, azt hiszem, az az övé, az az ő tulajdona. És ha valaki valami nagy értékre talál, akkor tudja azt, hogy ez megéri. Lehet, hogy sivatagos ez a föld, nézzétek csak az aranylázakat, amiket az emberek végigéltek, hogy teljesen lakhatatlan, élhetetlen környezetekben virágzó városok nőttek ki, csak azért, mert valaki aranyat talált, és mentek, keresték a kincset, mert ez érték volt az emberek számára. Kellett ásni ahhoz, hogy a kincset megtaláljuk, ez nagyon fontos, és amikor meglett a kincs, akkor pedig értékké vált az ember számára. Egészen hasonló az igaz gyöngynek a példázata is. Tudjátok, hogy hol vannak az igaz gyöngyek? Gyöngyök. Nem a nyakunkban, hanem a tengerben. És a tenger mélyén vannak olyan különféle kajdlók, amelyek védekezésképpen hozzák létre magukban ezeket az igaz gyöngyöket. Bekerül egy szennyeződés, és azt pedig körülveszik ezzel a nyálkával, hogy ne legyen nekik ez ilyen fájdalmas, és érték lesz belőle. De ahhoz is le kell bukni, le kell menni mélyre, perceken keresztül. Azt hiszem, az igazán kemény ilyen gyöngyhalászok, azok 4-5 percet is bírnak a víz alatt egy levegővel lenni. Nagyon komoly munka megkeresni az igaz gyöngyöt, utána pedig nagy érték, amikor az ember elmegy a boltba és vásárol ilyen igaz gyöngyöket, nagyon különleges tapintása van, nagyon szép színekben játszik, pedig igazából fehér. Tehát egy nagyon értékes dologgá tud venni. És azt olvassuk, hogy hasonlatos a mennyeknek országa a kereskedőhöz, aki igaz gyöngyöket keres. Tehát olyan érdekes, hogy általában én is rögtön elkezdtem az igaz gyöngyről beszélni, pedig nem az igaz gyöngyhöz hasonlít Istennek az országa, hanem a kereskedőhöz hasonlít Istennek az országa. Ez különbség véleményem szerint. És annyira kell, hogy Istennek a gyermekei azok tudják keresni a valóságot és a valódi értékeket. Mert a mai világban olyan sokan próbálnak nekünk valóságként nagyon hamis dolgokat eladni. Ebből él, hát nem tudom, a gazdaság jelentős része, hogy valamit próbálnak a számunkra eladni, hogy majd sokkal jobb lesz, sokkal értékesebb lesz. Éppen most volt egy-két hét szünetünk, nyaraltunk, és kezembe vettem egy olyan könyvet, amit Anitától kaptam már jó régen, és most elolvastam, az a címe, hogy Futni születtünk. És ebben van egy érdekes történet ebben a könyvben, nagyon jó ez a könyv, amúgy ajánlom mindenkinek. Arról beszél, hogy mennyire alkalmatlanok és rosszak a drága futócipők, és mennyi sportsérülést okoznak
ezekkel, hogy minél drágább egy cipő, annál veszélyesebb a lábra, és minél egyszerűbb, és közelít a mezítlábhoz, annál egészségesebb az ember számára. Nagyon érdekes ez a könyv, nekem nagyon tetszett, és az az érdekes, hogy ezt a sportszergyártók ezek nagyon jól tudják, hogy ezek egészségtelenek az ember számára, de általában a gazdaságban nem az emberek az embereknek az egészsége a lényeg, hanem a profit maximalizálása. És bármit nézünk, akár élelmiszereket, vagy ilyesmit, az emberek azon vannak, hogy minél több hasznuk legyen. És a mai világban az embereket könnyű megtéveszteni, és azt gondoljuk, hogy érték, mert mondjuk sokat reklámozzák a televízióban. De ez annyit jelent, hogy sok pénzt költenek a reklámra, nem azt jelenti, hogy ez értékes lenne. És nagyon fontos dolog, hogy az igazi értékek azok nem ilyen módon találhatóak meg. Tehát minél jobban reklámozzák vagy nyomják, annál gyanúsabb. Minél inkább rád akarják tukmálni, el akarják neked adni, annál inkább figyelni kell. Én nagyon sok olyan emberrel találkoztam már, akik próbáltak engem meggyőzni bizonyos befektetések sikerességéről, ilyen életbiztosítást kössek, olyan befektetést kössek, és igazából az legveszélyesebb mindig az volt, amikor azt mondták, hogy figyelj, ez az ajánlat, ez egy néhány napig most kell döntened, mert ha most nem döntesz, le fogsz maradni. Nagyon sokan kötnek utánad, ha most kötnél, már tegnap kötöttél volna, ma már ennyit kerestél volna. És én ezt megtanultam, hogy ha valahol nagyon gyorsan kell pikpak dönteni a nagy haszon reményében, akkor érdemes jól dönteni és elzavarni őket messzire, mert nem a mi hasznunkat keresik az emberek. Az emberek a saját hasznukat keresik. Mindenki csak a saját hasznát keresi. Mondja ezt 2000 évvel ezelőtt a Biblia, és azt látjuk, hogy a mai világban is ez van. És ha mi Isten országát keressük, akkor ezt valóban keresni kell. A valódi értékeket kell keresni, és nem úgy, amit az órunkba tolnak, hanem úgy, hogy az ember elmegy, kiássa azt a kincset, az ember elmegy, lemegy a víz mélyére, megkeresi azt az igaz gyöngyöt, visszatartja a lélegzetét, mert akarja az értéket, akarja a valódi értékeket. És én hiszem azt, hogy az Úr ezt szeretné, hogy a mi Isten keresésünk az egy ilyen Isten keresést legyen. Hogy mi a valóságot akarjuk, és ne elégedjünk meg annál kevesebbel. Az igazi értékekre legyen szükségünk, és nem másra. Tudjátok, én azt gondolom, bár nem vagyok egy orvos, és nem értek ezekhez a tudományokhoz, de én azt gondolom, hogy jelen betegségeinknek a túlnyomó többségét a társadalom okozza. A mai gazdasági rendszer, azok az élelmiszerek, amikről nem tudjuk, hogy mi van benne, nem tudjuk, hogy milyen kölcsönhatásban állnak egymásra azok a tartósító vagy ízfokozószerek, és csodálkozunk, hogy egyre több az allergiás, mindenféle megbetegedés, és lehet szídni a természetet, de erről csak az emberi mohóság tehet véleményem szerint. Az igazi érték az nem egy könnyű dolog megtalálni. Az igazán jó, találsz egy jó éttermet, akkor annak híre megy, hogy itt még tényleg valódi kajából van megcsinálva minden, nem műanyagból. Én hiszem azt, hogy az Úr azt akarja, hogy mi valódi értékeket keressünk a gyülekezetben is. A személyes életünkben is. Nézzük meg azt, hogy amit én képviselek, amiért én harcolok, az valódi értéke. Szokták mondani, hogy az ember az egyetlen állatfaj, aki hajlandó minden egészségét feláldozni azért, hogy sok pénze legyen, utána pedig minden pénzét hajlandó feláldozni azért, hogy visszaszerezze az egészségét. Holott erre nem lenne szükség. De ez a hajszolt világ, hogy miért keresel kevesebbet, többet is kereshetnél, benned több van, stb. És nem baj az, ha az ember fejlődni akar. De azt mondja a Pál apostol, hogy én megtanultam, hogy mindenben megelégedett legyek. Tudok bővölködni is, tudok szűkölködni is. Hogy az én boldogságom ne a világ pillanatnyi viszonyaitól függjön. Hogy az én divatom az ne attól függ, hogy most éppen mit vett fel, vagy melyik elborult elme mit talált ki, és akkor nekem most ez a divat, mert én ezt a ruhát, azt a cipőt, azt a szoknyát, azt a kalapot akarom felvenni, mármint a hölgyek. És azt látom, hogy az emberek nagyon sok esetben olyan divatokat követnek, amiket nem kellene. Tehát ha elraktad 40 évvel ezelőtt a kopott, tépet farmeroddat, akkor most nagyon divatus tudsz lenni. Tehát érdemes elrakni a régi ruhákat, mert néhány év, és újra divatba jönnek a régi dolgok. De ezt mind-mind azért csinálják az emberek, hogy vegyél újabb és újabb és újabb termékeket, hogy minél többet keresselek rajtad. És nagyon-nagyon rossz dolog, amikor az emberek nem csak fizikális módon, akár a ruházkodásuk vagy az étkezésüket oldják meg így, hanem a szellemi dolgokat is így keresik. Olyan motivációs tanácsadókat keresnek, akik őket boldoggá fogják tenni, és elmondják, hogy te sikeres, ügyes, okos, szép, stb. Vagy. Olyan lelkipásztorokat keresnek, akik ezt fogják mondani, hogy figyelj, veled az égvilágon semmi baj nincs. A vallásos rendszerrel van baj, a gyülekezetekkel van baj, a pásztorokkal van baj, veled semmi baj nincs. Te csak érezd jól magad, esetleg adakozzál, meg dicsérd meg minket, és akkor minden rendben lesz.
És az emberek erre vágynak. Azt mondja a Biblia, hogy viszket a fülük az igazságra. Nem akar az ember szembesülni azzal, hogy értéktelen dolgokat keresett. Nem tudom, nem néztem utána, hogy mennyibe kerül egy igaz gyöngysor. Véleményem szerint komoly összeg. Nem tudom, akár több százezer forint is. Vagy lehet, hogy milliós összeg. Nem tudom megmondani, hogy milyen érték. De az biztos, hogy az igaz gyöngyre kísértetiesen hasonlító, tudok 5000 forintért venni a piacon. És nem veszik észre messziről az emberek a különbséget. Egy barátom többször volt kint Kínában, és hozott haza mindenféle Rolexeket, meg ilyesmiket néhány ezer forintért. És messziről nem veszed észre a különbséget, csak közelről. És nagyon fontos, hogy ezek a hangzatos jó üzenetek is egy-egy gyülekezetben messziről nem is tűnnek fel. Sőt, ha te azt mondod, hogy vigyázz, akkor azt mondják, hogy hát miért vagy ilyen maradi, miért vagy ilyen konzervatív, te mindig csak a rosszat látod. Pedig higgyétek el, melyik az az orvos, melyik az a jó orvos, aki sosem mond el semmi negatívumot, csak dicsérgeti a betegeket. Biztos, hogy jól esik az embernek, hogy azt mondják, hogy nincs is magának semmi baj, aztán két hét múlva valamiért váltalanul meghal. Pedig lehetett volna változtatni rajta. Sokkal jobb az az orvos, aki azt mondja, hogy uram, nagyon komoly a baj, változtatni kell az életmódján, változtatni kell az életén, mert nem fog jól működni a dolog. És tudjátok, a mai világban az emberek nem akarnak szembesülni azzal, hogy helytelen értékeket követnek. Nem akarnak szembesülni azzal, hogy az igaz gyöngy az igazából műanyagból van az életükben. És nem veszik észre, hogy ez nem a valóság. Nem veszik észre, hogy nem attól lesznek boldogok, hogyha ilyen szép nő, vagy ilyen szép férfi lesz a feleségük, vagy ha ilyen sokat fognak keresni, vagy olyan autója lesz, vagy olyan ruhája lesz, mert nem boldog tőle az ember. Ezek eszközök, ezek a ruhák, minden, amit használunk. Az emberek pedig társaink az életben, de nem ezek tudnak boldoggá tenni bennünket. Isten azt akar, hogy az életünk az tudjon tiszta lenni, és valódi értékeket kövessen. Mi a jobb? Megnézni egy vígjátékot és végignevetni rajta, vagy csiklandozni a gyerekedet, birkózni vele és játszani vele egy órát? Sokkal maradandóbb emlék. Lehet, hogy jót nevetsz egy vígjátékon, és megint a világ szeretne szórakoztatni bennünket, hogy passzívan csak üljünk, és ne kelljen semmit csinálni. Leülök és nézem a sportműsorokat, és úgy érzem, hogy karcsúsodok. Pedig nem így van. És az ördög azt akarja, hogy az ember a szellemi életében is ne a valóságot kövesse, hanem elégedjen meg a műanyaggal. Elégedjen meg az értéktelen dolgokkal. És itt nagyon fontos, amiről beszél az egész istenországás példázat csokornak a vége, az az ítélet lesz, és itt beszél erről a hálóról, azt mondja, hogy ez a háló ez mindent összefogott, a hasznosat és a hitványat, az épet és a rohadtat. És lehet a hálót egy gyülekezethez is hasonlítani. Nagyon különböző emberek vagyunk itt, és én azt gondolom, hogy nem Istenen múlik a mi minőségünk, hogy hitványak vagy hasznosak leszünk, hanem rajtunk. De el fog jönni egy idő, amikor a halász meg fogja nézni, hogy mi van benne a hálóban. És csak az értékes halakat fogja megtartani. A hitványokat vagy a romlottakat félre fogja tenni. Én emlékszem, gyermekkoromban nagyon sokszor volt az, hogy tehát mi sose vettünk krumplit, hanem mindig elültettük, utána leszettük, vagy kiástuk, és akkor elvermeltük a krumplit. És csináltunk ilyet nagypapával évente egyszer-kétszer, és hogy elmentünk, átválogattuk a krumplikat, hogyha volt olyan, ami elkezdett rothadni, azokat ki kellett venni. És én nagyon szeretem a krumplit, de kevés büdösebb dolog van a rothadó krumplinál. De ott kellett lenni, ki kellett válogatni, mert hogyha nem válogatom ki, akkor az összes többi krumpli is megrohadt volna. Ki kellett válogatni minden olyat, ami sérült volt, minden olyan, ami rossz volt, esetleg takarmány lett belőle az állatoknak, vagy kidobtuk, hogyha már használhatatlan, de az ép és a rothat nem maradhatott együtt, mert a rothat az épet is tönkre teszi. És tudjátok, én azt gondolom, hogy Isten nem akarja, hogy az ő gyülekezete az tele legyen ép és rothadt emberekkel. És itt nem akarok senkit minősíteni, hanem azt szeretném, hogy mindannyian saját magunkat minősítsük, hogy vajon az én életem az épe. És ha nem ép, akkor Isten éppé tud engem tenni. Ha őt kérem, amiről hallottunk itt az előbb, imádkozok. Elmondom azt, ami a szívemben van. Kiöntöm a szívemnek a búját, baját, vagy éppen a háláját Istennek, és Isten helyreállít engem. Bocsánatot kérek, és megbocsát nekem. És eltörli a hamisságaimat, megtisztít engem, hogy ép és hasznos tudjak lenni. Hogy amikor el fog jönni a megvizsgálásnak az ideje, akkor én az épek, a hasznosak közé kerüljek. Ez csak is rajtam múlik, és ugyanígy lesz a világnak a végén is. Ez a világ, ez nem a földnek a vége, hanem itt egy Ájón nevű görög szó van, ami arról szól, hogy ennek a jelen korszaknak. A földünk több korra van osztva, és nem ezek a
biológiai korok, amiket az evolucionisták meghatároztak, hanem bibliai korokra van osztva. Nem megyek ebbe most részletesen bele, de ennek a kornak a végén járunk, én nekem ez meggyőződésem, és ennek a kornak a végén egy ítélet fog következni, ami nem kell, hogy megijessze azokat az embereket, akik igyekeznek tiszták maradni, akik odaszánják magukat Istennek. Azt mondja a Biblia, hogy ma van lehetőségünk arra, hogyha halljuk az ő szavát, akkor ne keményítsük meg a szívünket, hanem legyünk engedelmesek Istennek is, változtassunk. És tudjátok, számomra egy olyan nagy érték, amikor látok egy-egy embert, akinek megváltozik az élete. Hogy például egy önző, bunkó ember volt, és egy önfeláldozó, segítőkész ember lesz. Vagy egy verekedős, káromkodó ember volt, és egy szelíd, békés emberé válik. Én hiszem azt, hogy ezt az evangélium végre tudja hajtani az embereknek az életében. Az örömhír meg tud bennünket változtatni, és mi is, gondoljatok bele, milyen emberek lennénk, még milyen emberek lennénk, ha nem ismertük volna meg Istent. De viszont én hiszem azt, hogy Isten ismerete által tudunk formálódni, tudunk változni, és tudunk korrigálni. Azt mondja a Biblia, hogy Isten országa az hasonlatos a bölcs gazdához is. Azt mondja, annak okáért minden írás tudó, aki a mennyek országa felől megtanítatott, hasonlatos az olyan gazdához, aki ót és újat hoz elő az ő éléstárából. Tehát azok az emberek, akik ismerik Istennek az országát, azok olyan emberek, akik a régi és új dolgokkal is foglalkoznak. Akkor még nem volt kész az új szövetség, amikor ezeket a szavakat Jézus Krisztus mondta. De a mai világban nagyon sok esetben az emberek nem akarják a régi dolgokat, csak is új dolgokat szeretnének. Megint lehetne nézni ezt a társadalmat, hogy itt minden arra játszik, hogy el legyen használva minél hamarabb felújítani kelljen. Tehát amikor elkezdenek aszfaltozni egy autópályát, már betervezik a karbantartását is, hogy néhány év múlva itt úgy is gödrök lesznek, mert úgy csinálják meg a dolgokat, hogy elromoljanak. Úgy csinálnak meg egy cipőt, egy autót, egy tévét, bármit, hogy az egy néhány éven belül el tudjon menni. Sőt, én azt olyat is láttam már egy olyan videót, hogy tesztelik az alkatrészeket elhasználódásra, hogy nehogy többet bírjon, mint x év, vagy mint például a garanciának az ideje. Nem akarnak jó minőségű dolgokat csinálni. Szoktam mondani, hogy nekünk van otthon még egy, a szüleimnél egy mosógép, nem reklám, mert már nem lehet kapni ezt a Hajdú Energomat mosógépet, ami van már vagy 30 éves. Maximum beleakad egy szög, amikor apának a nadrágából kijött, azt kihúzzák és megy tovább. De nem tudom, hogy hány éve járt le, vagy volt egyáltalán garancia rá, de mégis működik, és semmi baja nincs. A mostani mosógépeknél 1-2-3-5 év garancia van, de ha lejárt a garancia, jó eséllyel kuka, mert utána 60-80 ezer forint egy főalkatrészcsere, és úgy gyártanak meg mindent, hogy tönkre menjen. És a mai világban nagyon fontos, hogy a szellemi dolgoknál is ugyanez van, hogy az emberek pillanatnyilag próbálják az ő problémáikat orvosolni. Ilyen az összes szenvedélybetegség. Mert ha szomorú vagyok és iszok, amíg be vagyok rúgva, nem leszek szomorú, de utána még szomorúbb leszek. Nem változik meg az embernek a helyzete. Lehet, hogy elköltött sok pénzt, lehet, hogy sok butaságot csinált, amit nem akar, de az alkohol befolyása alatt volt, de nem állt helyre a házassága, nem állt helyre a munkahelyén a probléma, semmi ilyesmi. Vagy ha elkezd drogozni, vagy bármi ilyesmi. Tehát például egy dohányos ember úgy érzi, hogy megnyugszik, de nem változik meg semmi, hogyha elszívott egy cigarettát, csak a tüdeje teljesedett még inkább egy kis kátránnyal. De nagyon sok esetben így éljük az életünket, hogy próbáljuk elaltatni a lelkiismeretünket, és esetleg eljövünk a gyülekezetbe, esetleg adakozunk, és akkor már minden rendben van, de ezek, ha csak külső cselekedetek, nem sokat érnek az ember számára. Isten azt akarja, hogy belülről változzunk meg, és a probléma gyökerét kezeljük. Nekem nagyon, meséltem már nektek, hogy nagyon aranyos és kedves volt a házi orvosom, de ha rajta múlik, én meghalok. Pedig adott nekem algopirint, meg mindenféle gyógyszert, ami úgy az ő gondolatvilágában volt, csak a betegségemet nem kezelte, ami az agyhártyagyulladás volt. És hiába volt nagyon kedves, és olcsók is voltak azok a gyógyszerek a többi gyógyszerhez képest, csak nem hatottak. És a világban nagyon sokszor ezt látjuk, hogy az emberek altatják a lelkiismeretüket, például a házassági problémát úgy próbál megoldani, hogy megcsalja a feleségét, és még nagyobb bajba kerül mindenki. Mert abból sose jön ki senki jól, amikor megtörnek a kapcsolatok, amikor a gyerekek látják a szülők civakodását. Isten nem akarja ezeket a dolgokat, de mégis az emberek nagyon sok esetben úgy gondolják, hogy akkor majd én megmutatom. Én nem fogom magam megalázni, én nem fogok megbánni dolgokat, én sose fordultam vissza, én sose bántam meg semmit, én mindenért hálás vagyok, stb. De kell, hogy az ember tudja megbánni a dolgait, és kell, hogy az ember tudjon szembenézni saját magával, mert kell, hogy ott is újat tudjunk előhozni. A régi dolgok is tudnak hasznosak lenni, a régi példák, a régi minták.
vagy esetleg a régi hibák, tanulni a mások hibáiból. Illetve Istennek az igéjében is én hiszem azt, hogy az Új és Új Szövetség, a teljes írás értünk van. Nem csak az Új Szövetség, az Ószövetség is. Amik ott le vannak írva, azok nagyon is tanulságosak a mi számunkra. Persze ott van a Mózes harmadik könyve, amit nehéz értelmezni ott az áldozatokkal. Lehet, hogy majd eljön az az idős, amikor azt is érteni fogjuk, hogy az miért van benne a Bibliában, de amúgy nagyon-nagyon sok történet le van írva az igében, ami által mi tanulunk, hogy hogyan lehet Istenben bízni, hogyan lehet Istenhez fordulni. És engem mindig kiakaszt, amikor hívő emberek azzal jönnek, hogy hát amivel jössz, az az Ószövetség, most már az Új Szövetségben élünk. És való igaz, hogy az Úr Új Szövetséget kötött velünk, de nem törölte a légit, hanem teljesítette. És én hiszem azt, hogy a régi szövetség is érvényes mindannyiunkra. Ez nem azt jelenti, hogy nekünk a zsidók kultikus szabályait kell követni, az egy másik tészta, de én hiszem azt, hogy az Ószövetség ezeket a szabályokat levéve teljes egészében érvényes ránk is. A 10 parancsolat minden egyes parancsolata, minden emberre örök érvényű parancsolat, amit az Úr nem vont vissza. Sőt, az alapparancsolatok Istennek a szeretete, meg embertársainak a szeretete, az egy ószövetségi törvény, amit Jézus megerősített az Új Szövetségben. Sőt, az ellenségeink szereteteire is az Ószövetség tanít bennünket, amit az Új Szövetség megerősít. És Jézus sokkal magasabb szintre emelte ezeket a törvényeket, pont azért, hogy az ember legyen tisztában azzal, hogy törvény által nem tudunk üdvözülni, mert nem tartjuk be a törvényeket. Ezeket a drága keresztszabályokat sem folyton megszegjük, és én sokszor gondolkozok ezen, hogy volt-e már olyan utam, amikor nem szegtem meg egy keresztszabályt sem. Nem tudom, ti hogy vagytok vele. Hogy nem mentem át index nélkül a felező vonalon, vagy egy záróvonalon, vagy csak gurultam és nem álltam meg a stop táblánál is, vagy nem tartottam be a 30-at, ami az egy csigalasú sebesség. De sokszor ilyen van, hogy az ember ilyen egyszerű szabályokat is észre se veszi, nem tartja be. Megszokja, hogy áthágja a szabályokat. Megszokja, hogy füllent. Egyszer sikerült, kétszer sikerült, hozzászokik, hogy hát így meg lehet úszni a bajokat, addig, amíg le nem bukunk. És nagyon sokszor az ember a bűnöket az életének a részévé teszi. De nem csak a bűnöket, hanem ilyen magatartásokat is, hogy engem megbántottak egyszer, kétszer, én bezárok, engem nem fog senki megbántani, sőt, inkább én ütök először, és akkor nem lesz olyan sérülés. Pedig az embernek ugyanúgy sérül a lelke, amikor megkeményedik, amikor nem tud szeretni, ez annak az embernek is rossz, aki okozza a sérüléseket, de sokszor ilyen pótcselekvésekkel nem engedjük, hogy Isten formáljon bennünket. Keressük a kibúvókat, hogy ránk ez miért nem vonatkozik. És tudjátok, egy nagyon komoly aranyszabály, hogy a rendőrökkel nem érdemes vitatkozni. Igazuk van, mindig. Igaz? Nem működik máshogy. De sokszor az emberek elkezdenek vitatkozni, és azt gondolják, hogy majd megmagyarázzák. De ha nyilvánvalóan áthágtam egy szabályt, még le is fotóztak, vagy kamerafelvétel van róla, akkor nem érdemes vitatkozni. És tudjátok, az élő Istennel ugyanígy vagyunk, hogy hiába fogsz Isten előtt vitatkozni, és megpróbálni megmagyarázni, de hát a feleségem, de hát a rokonok, de hát a szomszédok. Isten azt fogja érdekelni, hogy te mit csináltál, és ő fogja látni azokat a dolgokat, amiket tettél. Nem tudod másra hárítani. Nem tudod a gyülekezetre fogni, nem tudod Istenre fogni. Tudni fogja Isten, hogy te mit miért tettél, a szíved szándékai szerint. Ezért fontos, hogy egy ember legyen becsületes, legyen tiszta, amennyire rajta múlik, amennyire tőle telik, minden tőle tehetőt tegyen meg, mert ha ezt megteszi, Isten is megteszi a maga részét. De nem fog helyettünk dolgozni Isten, hanem azt akarja, hogy mi végezzük el a saját munkánkat. És aztán sokat dolgozik, de a mi részünket meg kell, hogy tudjuk tenni. Tehát nagyon fontos dolog, hogy Jézus meg is kérdezte, hogy megértettétek ezeket, amiket mondtam. Nagyon fontos, hogy megértsük, hogy mi Istennek az üzenete. Nem az, hogy elolvastam egy néhány verset a Bibliából, és pont, hanem megértsem, hogy Isten ezzel rajtam mit akar változtatni. Mert én úgy gondolom, hogy a büntetések is, általában az egészséges és jó büntetések, azok javító célzattal vannak. Amikor fegyelmezzük a gyermekeinket, vagy amikor a rendszer fegyelmez bennünket, akár rendőrök, bármilyen más szerv által, ez a mi javunkat szolgálja. Amikor egy új épület felépül, egy imaház, és jönnek a tűzvédelmi emberek megnézni a szabályozásokat, lehet, hogy úgy tűnik, hogy kekeckedni akarnak, lehet, hogy úgy tűnik, hogy sokkal több ilyen tűzjelzőt akarnak adni nekünk, de bennünket akarnak megvédeni, hogy maximális biztonságban legyünk. Én emlékszem rá, volt egy nagyon kedves számítástechnika tanárom, Sátorolja Újhelyben. Egyetlen egy gyerek kivétel, az egész család azért halt meg, mert nem volt szénmonoxid jelző a házban, és mindannyian belehaltak ebbe a szénmonoxid mérgezésbe, nem vesz észre az ember. Lehetne azt mondani, hogy arra ébredtek fel, hogy nem ébredtek fel. Tudjátok, ez egy szörnyű dolog, hogy picike, apró, néhány száz vagy néhány ezer forintos jelző meg tudta volna menteni az életüket. Én azt gondolom, hogy nekünk kell, hogy olyan emberek legyünk, akik
akarjuk megmenteni az életünket szellemi szinten is, mert sokkal fontosabb a szellemi élet, mint a fizikális élet. Mert a szellemi életünk az örökké tart. És Isten azt szeretné, hogy örökké éljünk boldogan, egészségesen, teljesen, és ez csak rajtunk múlik, nem máson. De nekem nincs kedvem elmenni a gyülekezetben, mert fáradt vagyok, mert unom magam, mert a múltkor is erről beszélt. Már megint le fog engem szídni. Á, én inkább nem megyek el. És az ember kikapcsolja azokat a receptorokat, amik tudnák segíteni őt, hogy változtasson, hogy helyreálljon az élete. És én vágyom erre, hogy olyan emberek legyünk, akik nem csak megértjük, hanem meg is cselekedjük azt, amit Isten mond. Mert ezzel kapcsolatos egy picit meg, amit az elején mondtam, a Rómaiakhoz írt levél első részének a 18-tól a 24. verse, amit fel fogok most olvasni, mert azt mondja, hogy nyilvánvaló az Istennek a haragja a mennyből az embereknek minden hitetlensége és hamissága ellen, kik az igazságot a hamissággal feltartóztatják. Azt mondja, hogy hitetlenség és hamisság, ami az emberekben van. A hitetlenség itt istentelenséget jelent. Amikor az emberek vagy kiiktatják Istent az életükből, vagy új Istent választanak maguknak. Nyilvánvaló és egyértelmű, hogy Isten haragja eléri ezeket az embereket, akik az igazságot a hamissággal feltartóztatják. Minden bűn egyszer napvilágra kerül. Nagyon fontos, hogy az ember tisztán élje az életét. Nagyon fontos, hogy az igazságot soha ne tartóztassuk fel hamissággal, hanem azt mondja a Biblia, hogy a nyilvánvaló igazsággal kellessük magunkat. Beszéljünk az igazságról, még ha kellemetlen is. Érdemes elmondani még a házasság elején, hogyha sós a leves, mert utána mindig sós levest fogsz enni. Nagyon fontos dolog, hogy őszintén az ember mondja, hogy drágám, én ezt nem így szeretném, nekem ez nem ízlik, és ez nem bántó, nem bunkó akarok lenni, hanem szeretnék finom húslevest tenni, és ezt megbeszéljük, és na, ez nem lesz hazugság, hanem tudunk együtt úgy élni, hogy ő tudja, hogy én így szeretem, vagy én sótlanabbul szeretem, ő majd utána sóz, vagy fordítva. Nem ez a lényeg, hanem az, hogy tudjuk elmondani egymásnak ezeket a dolgokat. Nagyon sok barátság törik meg azért, mert nem mondunk el dolgokat, csendben vagyunk, megharagszunk, azt gondoljuk, hogy ő azt gondolta. Ott egyszerűen csak őszintén el kéne mondani, hogy ez miért van? Így gondoltad ezt? Szerettél volna megbántani engem? Visszakérdezek, és biztos, hogy nem ez lesz a végeredmény. Mert nem akarjuk egymást bántani. Főleg egy gyülekezetben szeretni akarjuk egymást. Erről ismer meg bennünket a világ, azt mondja a Biblia, ha egymást szeretni fogjuk. De ehhez kell az őszinteség. És tudjátok, nekem férként ez volt az egyik legnehezebb lecke a házasságunkban, amikor nincs semmi baj. És hiába kérdezem, hogy mi a baj? Semmi. És mi a baj? Semmi. És láttam, hogy van baj, de mégis semmi. És nagyon sok esetben így éljük meg az életünket, hogy nem mondjuk el, hogy mi az, ami bánt bennünket. Őrlődünk, őröljük egymást, de nincs semmi. És nagyon fontos, hogy úgy éljük meg az életünket, testvérém, hogy tudjuk elmondani, nem bántóan, de őszintén, építőleg. Nem úgy, hogy lehengereljük a másikat, de soha ne tartóztassuk fel az igazságot hamissággal. Ne kezdjünk el hazudni. Legyünk olyanok, akik tisztán és becsületesen éljük az életünket. Mert ami Isten felől tudható, nyilvánvaló ő bennük, mert az Isten megjelentette nekik. Isten megjelentette az ő igazságát. Minden ember számára, Magyarországon például elérhető az evangélium, teljes szentírás. Elmégy egy, ha nem akarsz a boltban újat venni, elmégy egy használt könyvkereskedésben, néhány száz forintért teljes Bibliát tudsz kapni. De ha nincsen pénzed rá, szívesen adunk neked ajándékba. De elérhető, hogy az ember olvassa a Szentírást, és megismerje az igazságot. De még ha nem is olvasod az igét, azt mondja itt a 20. vers, mert ami az Istenben láthatatlan, tudnélik az örökké való hatalma és istensége, a világ teremtésétől fogva, az ő alkotásaiból megértetvén megláthatik, úgyhogy ők menthetetlenek. Mert bár az Isten megismerték, mindazáltal nem mint Isten dicsőítették őt, sem neki hálákat nem adtak, hanem az ő okoskodásaikban hiába valókká lettek, és az ő balgatag szívük megsötétedett, mert magukat bölcsnek vallották, így balgatagokká lettek. És az örökkévaló Isten dicsőségét felcserélték a mulandó embereknek, és madaratnak, és négylábú állatoknak, és csúszómászó állatoknak a képmásával. Azt mondja az ige, ami Istenben láthatatlan, az örökkévaló hatalma és istensége a világ teremtésétől fogva látszik. És visszatérve megint erre a futós könyvre, itt az úriember az evolúciót meg a teremtést itt keveri rendszeresen, mert úgy teremtettünk meg, de mégis az evolúció alakította el bennünket, tehát sokszor így keveri a dolgokat. És arról van szintén több tanulmány benne, hogy mennyire tökéletesen van felépítve az emberi test a futáshoz. Milyen jó, hogy az ember izzad és ki tudja választani a hőt, míg az állatok ezt nem tudják megtenni. És vannak olyan afrikai törzsek, akik például futással ejtik el az antilopot, addig futnak utána, amíg meg nem döglik. Mert megdöglik előbb-utóbb, mert nem bír olyan sokáig futni. Sokkal gyorsabban fut, de nem bír olyan sokáig futni. És nagyon érdekesek ezek a tanulmányok, de próbálják elmagyarázni, hogy milyen különlegesen alkottam ezt meg az evolúció.
És nem azt mondják, hogy döbbenetes az, hogy van az ember megtervezve. Döbbenetes, hogy a láb hogyan van megtervezve. Isten alkotott meg bennünket így. Ha valaki egy picit is utána néz a tudománynak, és egy picit is utána néz a teremtésnek, ennek az egésznek, egész földnek, arra fog rájönni, hogy ez magától biztos, hogy nem jöhetett létre. És nem kell mindenkinek a mi Istenünkben hinni. De egy akkora butaság azt gondolni, hogy ez véletlen folytán jött létre, tehát ehhez sokkal több hit kell. Elképesztő nagy hit kell, hogy a semmiből valami lett. Ezt soha nem tapasztaltuk meg. Minden tudományos igazságnak ellentmond, amit az evolúcióval tanítanak, bár azt mondják, hogy ez a tudományos álláspont, mert sok tudós ezt tanítja. Holott, ha megnézzük, bármelyik részét a történelemnek, bármelyik részét az ember felépítésének, vagy esetleg a természetnek, arra jövünk rá, hogy nagyon sok mindennek pont egyszerre kellett működnie, hogy működőképes legyen. Nem úgy, hogy egyik kifejlődik a másikból, mert egyik nem működik a másik nélkül. Van itt egy Szűk Bendegúz nevű úriembernek egy írása, kis füzetkék, nyugodtan vegyetek el belőle. Ő nagyon tudományosan kifejti ezt, hogy képtelenség az, amit az evolúció állít. De mivel ez a tudományos, ezt nézitek az összes filmben, az összes iskola is tankönyvben ezt tanítják, azt gondolják az emberek, ez a tudomány, pedig az evolúció is azt mondják, hogy ez egy hipotézis, egy felvetés, ami nincsen alátámasztva, nincs bizonyítva. Hitre van szükség hozzá. De azt látom én az igéből, ami le van írva, és nagyon igaz, hogy Istent meg lehet ismerni a tudomány által. Istent meg lehet ismerni a természet által, amikor csak saját magadat, vagy éppen az embereket megnézed, vagy éppen erre a drága gyerekre ránézel, meg lehet ismerni, hogy Isten alkotott meg bennünket, és ő hozott minket létre, és az ő ajándékai vagyunk. És nagyon fontos dolog, épp nem tudom, látjátok, itt van egy picike seb az arcán, 2 héttel ezelőtt lefejelte egy lépcsőt, és már alig látszik rajta. Ez Istennek a csodája, hogy ilyen szervezetet alkotott meg nekünk, hogy meg tudunk gyógyulni, hogy egészségesek tudunk lenni. És tudjátok, olyan érdekes dolog most a roma gyülekezetben, ahol voltam, rögtön előre elnézést kértek, hogy ne haragudjatok, de itt sok gyerek van, és hangosak lesznek is. Tényleg sok gyerek volt, és tényleg hangosak voltak. De mondtam, hogy engem ez nem zavar, engem nem bánt, mert a gyermekek az életet jelentik. És annyira hálás vagyok azért, hogy sok gyermek van a gyülekezetben, és olyan nagy baj az, amikor a gyermekek, hogy ide jönnek hozzánk, hogy ilyesmi, ez zavarja a megszokásainkat, mert ilyet nálunk nem szoktak csinálni. Én hiszem azt, hogy Isten azt akarja, hogy tudjuk megélni az életünket boldogan, megelégedetten, és tudjunk alkalmazkodni ezekhez a kihívásokhoz, a nehézségekhez, és tudjuk megtanulni, hogy az élet az egy érték, amit Isten adott nekünk. És ha figyelünk az életünkre, meg tudjuk Istent ismerni. Ő hozott bennünket létre. Az ő alkotásai, az ő teremtése vagyunk, és az emberek az örökkévaló Istennek az imádatát felcserélték más istenekre. Ez így volt a régebbi időkben is, de így van a mai időkben is. Tele van az egész világ mindenféle hamis istenekkel. Még ha az ember azt mondja, hogy ateista, az is egy hit. Az Isten ellen való hit. És lehetne megnézni bármiket, nincsen ember, aki hitmentes lenne. Aki itt él a Földön, azok az emberek hisznek valamiben. És ha nem egy élő Istenben hisznek, akkor egy olyan Istenben, amit ők maguknak alkotnak, vagy amit alkottak az elődeik, vagy ami nekik szimpatikusabb. Megnézek 4 tanítás közül, melyik az, ami nekem a legkomfortosabb, és azt fogom választani. De az igazság az nem ilyen, mint egy ruha, hogy ez most pont rám illik. Az igazság az igazság. Ha felveszem az esküvői nadrágomat, megmutatja az igazságot, hogy nem pont olyan a súlyom, mint amikor összeházasodtunk. És lehet, hogy azt mondani, hogy összement a mosástól, meg a molyok összehúzták, de az igazság az mindig igazság marad. És Isten azt akarja, hogy az igazsággal tudjunk szembenézni, és ne megmagyarázzuk a dolgokat, ne az asszony fűsztyére fogjuk, hanem mondjuk azt, hogy változtatni kell esetleg az életmódunkon. Változtatni kell a hozzáállásunkon. Ha azt veszem észre, hogy ebben a gyülekezetben senki nem szeret engem, jó esélye, én nem szeretek senkit. Szokták mondani, tudod, amikor elmegy az ember az orvoshoz, ha megnyomom itt fáj, lehet, hogy az ujjam van eltörve. És sokszor az ember ilyen, hogy nem gondolja át, hogy a bajok miért jönnek az életében, hanem másokat igyekszik vádolni, keres indokot arra, hogy ne ő legyen a hibás. Volt. Egyszerűen az kéne, hogy szembesülök azzal, hibáztam, elrontottam, ennyi van. És kell, hogy az ember ebből tudjon tanulni. Amikor megbüntetnek a stopptáblánál való megállás helyett, átgurultál, akkor utána már megállsz a következő stopptáblánál. És elgondolkozol azon, hogy hányszor büntethettek volna meg az elmúlt 2 évben, amikor mindig csak átgurultam. És lehetne sorolni ezeket a dolgokat, hogy Isten figyelmeztet bennünket, és a javunkat akarja. Ezek a szabályok a mi javunkat, a mi biztonságos közlekedésünket szolgálják, mondjuk a keresztnek a szabályai. Az Isten igényének a szabályai azok pedig a szellemi egészségünket, épségünket szolgálják, nem bántani akar Isten.
Amikor azt mondja, hogy térjetek meg bűnösök, ő nem lenézni akar bennünket, nem megalázni akar bennünket, hanem helyreállítani akar bennünket. Ugyanúgy, ahogy egy orvos azt mondja egy embernek, hogy ön beteg, ez nem minősítés, hogy ez az ember beteg, hanem egyszerűen egy ténymegállapítás, és segít, hogy egészségessé váljon az ember. Isten ezt szeretné, hogy egészségesek legyünk, mert azt mondja a 24. vers, hogy annak okáért adta is őket Isten szívük kívánságaiban tisztátalanságra, hogy egymás testét megszeplősítsék, és később beszél itt a homoszexualitásról is, szándékosan nem akartam felolvasni, de azt látom, hogy a bűnök azok nagyon sok esetben elveszik már rögtön a bűnnek a büntetését is a saját testükben. Azt mondja Jézus, hogy aki paráználkodik, az a saját teste ellen vét. A saját teste ellen vétkezik. És nem akarok most nektek a szexuális úton terjedő betegségekről beszélni, de ezek szexuális úton terjednek. Nem egy bonyolult dolog. Tehát, hogyha az ember a férjével, vagy a feleség, na, feleség a férjével, a férje a feleségével vannak együtt, és élnek egy monogám házasságot, ezek a betegségek szóba se fognak kerülni náluk soha. Hogyha egy fiatal úgy nő fel, hogy szűzen megy férjhez, vagy szűzen házasodik, nagyon sok betegségtől megmenti magát, és nem fog bevinni a házasságba semmilyen betegséget. Nem akarok az észnek a terjedéséről beszélni, sokan úgy tartják, hogy majmok miatt van, én szerintem nem, de nem akarok erről többet beszélni, de én azt gondolom, hogy ezek a bűnök, ezek az ember teszik tönkre. És a bűnös életvitelnek nagyon sok káros következménye van. És lehet azt mondani, hogy szokták az emberek azt mondani, hogy az én testem, és ez valóban így van. A mai világban például az abortusznál is nagyon sokszor mondják, hogy a testemmel azt csinálok, amit akarok. Ebben megint csak igaza van, de az, ami benne van, az már nem az ő teste, hanem az egy másik test, ami növekszik. És éppen utána néztem most reggel, hogy naponta 125 ezer abortuszt hajtanak végre ma a világon. Az azt jelenti, hogy havonta közel 4 millió magzatot ölnek meg. És amikor olvasod a Bibliában, hogy az Ószövetségben voltak olyan zsidó emberek, akik a tűzön átvitték egy-egy gyermeküket, feláldozták Baál Istennek, azt mondjuk, hogy ez embertelen gonoszság volt. Ma a TB támogatja, és nincsen vele semmi gondunk. Pedig ugyanezt csináljuk, sőt, sokkal kegyetlenebb módon, nem akarok erről sem beszélni, de teljesen elfogadott a társadalomban, támogatott a társadalomban, és az emberek harcolnak ezért a jogért, hogy megölhessem a saját gyermekemet a hasamban. És lehet, hogy ez csúnyának tűnik, de ez az igazság, és nem akarnak erről az emberek beszélni. Nem akarnak az emberek szembenézni a valósággal, mert nem vagyok ott a rendelőben, amikor ez történik, ez az ő dolga, de hatással van ránk. Havonta közel 4 millió gyermek nem születik meg. Lehet beszélni itt a népesség növekedéséről, meg hogyan lehetne családmodell változtatás, stb. Csinálni, de csak ennyit kipipálnánk, és már megoldódnának ezek a problémák. Isten az ő igéjét nem azért adta, hogy kárhoztasson bennünket, ő nem bántani akar bennünket, mert én tudom azt, hogy ez egy szörnyű dolog, amikor egy asszony az abortuszra adja a fejét, és ezt végig kell élnie. Amikor nem is tudom, melyik gyermekünk született, második vagy harmadik gyermekünk, amikor született, valahogy pont úgy alakult, hogy itt mi szültünk, mellettünk pedig abortáltak egy fiatal lányt, és hallottuk a pityergését előtte is, meg utána is. Nem jó kedvéből, nem örömében csinálta ezt az egészet. Ez fáj mindenkinek, de a világ az arra próbál bennünket trenírozni, hogy ne akarjunk a fájdalmakkal foglalkozni. Isten viszont azt akar, hogy ha valami fáj, akkor az többé ne fájjon, hanem az ember meggyógyuljon, hanem egészséges legyen, épp legyen az élete. Ő azt szeretné, hogy Isten országa a számunkra az legyen olyan, mint egy földben elrejtett kincs, hogy akarjuk, keressük, kutassuk, legyen olyan, mint egy igaz gyöngy, amiért megyünk és megtaláljuk. És én vágyom arra, hogy tudjunk olyan emberek lenni, akik kitartóak vagyunk, hogy amikor jön majd az a nagy háló begyűjtése, akkor mi az épek és egészségesek között legyünk, ez csak rajtunk múlik. És én őszintén vágyom arra, hogy tudjunk olyanok lenni, mint a bölcs gazda, aki ót is újat hoz elő az ő élistárából, mert mindegyik hasznos. Tudunk tanulni a múltból, tudunk tanulni a jelenből, és fel tudunk készülni a jövőre. Én hiszem, hogy az Úr ezt szeretné, hogy amikor megismerjük őt, akkor tudjuk úgy élni az életünket, hogy ebből nekünk hasznunk lesz. Ez számunkra érték. Az, hogy örökké élhetünk Istennek az országában, ennél nagyobb érték nincs a Földön. És ha én ezt megértem, akkor igyekszek mindent ennek alárendelni. Megváltoztatni az életmódomat. Megváltoztatni a hozzáállásomat. Ha észrevettem, hogy én bunkó ember voltam, megpróbálok kedvesebb ember lenni. Ha észrevettem, hogy én megváltoztam rossz irányba, akkor akarok javulni és akarok helyreállni. Ez a megtérésnek az egyik aspektusa, hogy újra és újra az ember tud megtérni és tud helyreállni. Én erre szeretnék benneteket bátorítani, hogy keressük az Urat, akarjuk őt megismerni, akarjunk az ő útján járni, és ha így éljük az életünket, akkor az Úr meg fog bennünket őrizni az ő kegyelme által. Amen. Oda csüss le.
Köszönjük szépen Szilárdnak a szolgálatot, és tényleg, ahogy mondja a Szili, hogy ezek a valódi értékek bennünk rejlenek, és köszönjük az Úrnak, az Istennek, hogy ezekkel megáldott minket, és tényleg bátorítok mindenkit, hogy forduljunk hozzá nyugodtan bizalommal. Tehát ahogy a Szilárd is mondta, hogy ugye vannak az alkoholok meg a drogok, azok például pénzbe kerülnek nagyon sokba, és utólagosan akár ártalmas dolgokat is jelenthetnek, de Isten úgymond ingyen van, és hozzá bármikor fordulhatunk, és ugyanolyan jó lesz utána is. És így kérlek titeket, hogy most pedig imádkozni fogunk, és előtte szeretném megkérdezni, hogy van-e valakinek imakérése. Igen. Kezedért, István. Jó. Más valakinek? Jó, rendben, igen, az megvan. Jó, akkor pedig kérlek titeket, hogy álljunk föl, és akkor közösen fogunk imádkozni. Nyugodtan, hangosan, volt már erre precedens, és az nagyon jó, hogy érezzük Isten jelenlétét, és bátorítalak titeket, hogy velem együtt hangosan imádkozzatok. Drága mennyei atyám, köszönöm neked, hogy itt vagy velünk, és köszönöm neked ezt az alkalmat, köszönöm, hogy itt lehetünk, hálás vagyok neked mindenért, minden olyan jóért, amiért te megcselekszel bennünk, hogy formálsz bennünk, áldász minket, és köszönöm neked a családomat, köszönöm neked a testvéreimet, köszönök neked mindent, az, hogy itt vagy velünk. És így fordulok most hozzád, mert a te hajlékodban szeretnék lenni, és kérlek, vezess minket az általad kijelölt úton. Így kérlek most a betegeinket gyógyíts meg Istvánnak a kezét, adj neki teljes helyreállást, adj neki erőt ebben, amíg ez a betegség el nem múlik, mert tudjuk, hogy te egy jó és helyreállító Isten vagy, és benned bízunk. Gyógyíts meg őt, és adj erőt a családjának is ebbe a gyógyulás folyamán. Kérlek, légy az Ágival, hogy ez a műtét, ami most rávár a héten, ez az utolsó legyen. Vezesd az orvosok kezét, te légy ott a műtét során, és a helyreálláskor is. Kérlek, minél gyorsabb legyen az ő helyreállása, segítsd ebben, és az ő családját is, hogy adj nekik erőt ezekben a nehéz időszakokban, és hogy az Ági után, ez a műtét és a lábadozás után helyre tudjon állni, és fel tudjon épülni, és bizonyságként tudjon itt szolgálni nekünk a te nagy gyógyító és hatalmas erődről. Imádkozom még az épületünk kérdéséért, hogy te add nekünk azt az épületet, amit nekünk szánsz, és minél inkább be tudjuk ezt tölteni, ezt az épületet, és itt tudjuk dicsőíteni a te szent nevedet. Imádkozom még a nyaralókért is, akik még nyaralnak, és nem lehetnek itt velünk, és hogy te áld meg az ő útjukat, a kikapcsolódásukat. És imádkozom még az ifi hétvégéért is, ugyanis az ifjúság most egy kellemes napokat tud eltölteni a Balatonon. Te tölts be őket ezen a jó idővel, adj nekik áldást, erőt ezekben a napokban, és te áld meg a mi további napjainkat, a következő hetünket, és kérlek, áldj meg minket, dicsőség neked, Istenem. Amen.